Mit lehet tudni erről az új vírusról, hogyan alakult ki, hogy néz ki? Erről az új vírusról annyit kell tudni, hogy ennek ugyan sertésinfluenza néven került be a köztudatba, de ennek a neve egy új influenza vírus. És így kapja majd a hivatalos nevét, amit a WHO is már jóváhagyott. Ez egy influenza A vírus, amely gyakorlatilag teljesen új génszakaszokat tartalmaz, ami azt a problémát jelenti, hogy a lakosságnál nincs ellene kialakult immunitás, a lakosság egy részénél se, és ez a félő, hogy ez miatt a vírus szabadon tud terjedni a lakosság körében. Mitől alakulhatott ki? Hát ez a vírus az úgy alakul ki általában, tehát ezek a nagy változások a vírusokban, ezek úgy alakulnak ki általában, hogy egy állati influenza vírus szegmens és egy humán, tehát emberi vírus szegmens valakiben, valamiben összetalálkozik és géncserét hajt végre. Na most ez a vírus, ez 3 részből, jobban 4 részből tevődik össze, 2 sertés influenza vírus szakaszból, egy madár influenza vírus szakaszból, és egy emberi vírus darabkából. Az emberi vírus darabka sajnos biztosítja azt a tulajdonságát a vírusnak, hogy emberről emberre képes terjedni. Miért pont Mexikóban alakulhatott ki először ez a vírus? Az influenza vírus kialakulásának a tudósok által 2 figyelt helye van. Ez a dél-kínai tenger és környéke, illetve a Karibi-szigetvilág. Hát az utolsó 2 pandémia az ázsiai részről indult el, hát most meg talán a karibi térségnek. Tehát miért ez a 2 hely jön szóba? Azért, mert itt van meg az állat sűrűség, illetve a emberek által is sűrűn lakott terület, ami elősegíti a vírusoknak a terjedését. Az más kérdés, hogy ezt még elősegíti egy nem európai mértékkel mért higiénés kultúra, az állatokkal való szoros együttélés. Magyarországon még nem mutatták ki, és mindent megteszünk azért, hogyha behurcolásra kerül, akkor minél előbb kimutatásra kerüljön, és minél előbb izoláljuk azt az illetőt, aki behozta a vírust, minél előbb megkapja a megfelelő gyógykezelést, hogy a vírus ne tudja másnak továbbadni, mert itt, aki időt nyer, az nagyon sok megbetegedést meg tud takarítani, tehát, mert a vakcina kitermeléshez ahhoz azért idő kell. Kezelhető a vírus, gyógyítható ez a betegség? Szerencsére az antivirális szerekkel szemben ez a vírus nem mutat rezisztenciát, tehát a vírus jól reagál ezekre a szerekre, tehát gyógyítható a vírus. De szeretném megjegyezni, hogy mint minden influenzánál az legbiztosabb megelőzés az a betegségnek az elkerülése, aminek viszont az egyik leghatékonyabb módja a védőoltás. Hogy kell azt értelmeznünk, hogy most már 5-ös szintre emelték a veszélyeztetettséget? Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy a vírus már elérte, az új influenza vírus, elérte azt a képességét, hogy emberről emberre aránylag jól terjed. Európában mely országokban jelent már meg a vírus? Hát Európában Spanyolországról tudunk egyértelműen, Nagy-Britanniáról, Németországról és Ausztriáról. Ausztria nagyon közel van hozzánk. Mennyire vagyunk veszélyeztetett helyzetben? Hát én nem hiszem, hogy azért, mert egy beteg van Ausztriában, attól Magyarország különösebben veszélyeztetett lenne, de sajnos azért tudomásul kell venni, hogy ezt a vírust akár Magyarországra is be lehet hozni, akár Mexikóból, akár az Egyesült Államokból, viszont ilyenkor a lakosságnak a feladata az, ha ilyen helyről jött, és a betegség tünetei jelentkeznek rajta, ami a hagyományos influenza tüneteivel azonos, akkor minél előbb forduljon orvoshoz, elsősorban a saját érdekébe, tehát hogy meg tudják gyógyítani, másodszorban pedig annak a közösség érdekébe, hogy másokat ne fertőzzön.
mennyire veszélyes most Mexikóba utazni, és hogyha mégis valakinek muszáj kimennie, milyen védőoltásokat adasson be magának. Van-e egyáltalán erre valamiféle védőoltás? A Mexikóba utazás gyakorlatilag, hát jelen pillanatban én azt tudnám mondani, hogy ha valaki tudja halasztani, akkor halassza. De ez ellen az új influenza vírus ellen még nincsen védőoltás, tehát ez ellen nem tud hatékonyan védekezni. Viszont más betegségek ellen én azt hiszem, hogy nem árt, hogyha beoltatja magát valaki,